is the basis of the whole inner system. Ez az egész belső rendszernek az alapja. And it has a quality which we can call innocence or purity. Úgy hívjuk, hogy ártatlanság vagy tisztaság. And it also is protecting the Kundalini. Ez védelmezi a Kundalinit. Like a son would protect his mother. Ugyanúgy, mint hogy egy anya védi a gyermeket. If you have read something funny about Kundalini, ha valami nevetségeset olvastad volna netán a Kundaliniről, it was probably written by people valószínűleg olyan emberek írták, akik who did not authorize techniques on Kundalini, akik nincsenek felhatalmazva arra, hogy a Kundalini technikát alkalmazhassák. and then this god of Kundalini sends, for example, heat wave through the body. És úgy minősítik, mint egy hőhullám, amely a testen keresztül megy. From this come many misunderstandings about Kundalini. Nagyon sok ennél fogva félreértésre alkotók származik a Kundalini értelmezéséből. And the most important thing about it is A legfontosabb dolog ezzel kapcsolatban az, that someone approaches Kundalini who is authorized to do it. hogy a Kundalinit csak az gyakorolhassa, aki arra felhatalmazott. And one person like this is Sri Mataji. És aki ilyen személy, az a Sri Mataji. Because about her we have even read
I bow to all the seekers of Hoztam önöknek minden titkokat. Hallható hátul? At the very outset, we have to know that truth is what it is. Mindenek előtt tudnunk kell, hogy mit jelent a jó. We cannot change it, we cannot organize it, and we cannot describe it. Isten nem tudjuk leírni, nem tudjuk megmagyarázni, nem tudjuk szóba venni. Also, we cannot know it at human level. Nem with tudjuk, human awareness. nem tudjuk emberi ésszel fölfogni, átnézni. All the civilization and all the growth is like the growth of a tree. Minden civilizáció olyan, mint egy fának a gyökere. But we have to know about the roots. Ismerni kell a gyökereinket. And these roots are placed within ourselves. Ezek a gyökerek bennünk vannak elhelyezve. Unless and until we know our roots, this tree can be completely destroyed. Amennyiben nem ismerjük a bennünk lévő gyökereket, lerombolhatjuk, megsemmisíthetjük ezt a fát. But to know the roots, we have to be a settler. De ahhoz, hogy megismerjük ezeket a gyökereket, ahhoz értenünk kell és hozzá kell igazodnunk egy tanhoz. Now whatever we are telling you here Bármelyik is mondunk önöknek is. is to be listened to like a scientist with a scientific mind. Úgy hangozhat, mint egy tudományos tétel, mintha tudományos magyarázat lenne. With an open mind, Megnyitja az agyat, like a hypothesis. úgy, mint ahogy azt egy feltevés hipotézis teszi. And if it is proved, Hogyha ez bebizonyítva van, then as honest people, we have to accept it. mi, becsületes emberek el kell, hogy ezeket fogadjuk. Because it is for our benevolence. Mert ez a mi javunkat szolgálja. As we see around, Ha körülnézünk, what we find that people who are at the helm of affairs are all quite confused. ha körülnézünk, azt látjuk, hogy az emberek nem értik a valóságot, zavarosnak érzik. The so-called countries which have been free for all these years Az olyan országok, amelyeket úgynevezett szabad országoknak neveznek, are getting destroyed from within. belülről bomlanak szét. They have diseases, they have habits, Vannak szokásaik, vannak vallásaik, they do not know how to get rid of it. nem tudják, hogyan rázzák le magukkal rosszat. They have problems, ecological problems, other so many social problems, Vannak különféle, például ekológiai, társadalmi problémáik, and things are going from bad
és a helyzet, a dolgok rosszról rosszabbra fordulnak. Now, as Hungary has taken the freedom, Most, hogy Magyarország a szabadság országa lett, you must first of all witness the pros and cons, mindenek előtt tanulni kell, hogy legyenek az érveknek és az ellenérveknek. and should know the absolute truth. És hogy tudniuk kell az abszolút igazságot. The truth is that you are not this world. Az igazság az, hogy nem önök a minden. You are not this mind, you are not these conditionings, Nincsenek mindennek a tudatában, a körülményeknek, a föltételeknek, you are not this ego, but you are pure spirit. de egy bizonyosan van, tiszta a lelkük. The another truth is A másik igazság az, that there is a very subtle, all-pervading power hogy of van, truth, hogy van egy mindenen áthatoló erő, az igazság, which is pure love, amely a tiszta szeretet, which does all the living work. amely minden élettel kapcsolatos dologban benne van. We see all these beautiful flowers Látjuk ezeket a gyönyörű virágokat, and we take them for granted. és elfogadjuk őket úgy, ahogy vannak. We don't think how they have become flowers from a little seed. Nem is gondolok arra láttukon, hogy hogyan lettek egy-egy kis magból ilyen szép virágok. How every kind of a flower has a different fragrance, a different shape, a different color. Mitől van minden virágnak más és más színe, illata, formája? In the same way, we have become human beings from amoeba stage. Ugyanúgy lettünk az amőben állapotából, mint ahogy a virág a magból emberek. What did we do to become that? És mit tettünk azért, hogy azok legyenek? Spontaneously, by this living force of love, we have become human beings. Spontánul a szeretet révén lettünk emberek, emberi lények. So now you have to feel this force which is surrounding us. Érezni kell azt az erőt, amely körülvesz bennünket. And the time has come for all of us to feel it. És az idő eljött mindnyájunk számára, hogy ezt érezzük. You feel it on your central nervous system, on your finger. Ezt érezhetjük a központi idegrendszerben, az ujjainkon. And thus you become a person who has absolute freedom and who knows absolute truth. És ezáltal válhatunk abszolút szabaddá, akik tudják az abszolút igazságot. Such a person becomes extremely dynamic Az ilyen ember rendkívül dinamikussá válik, and extremely compassionate. és rendkívül mértékben kiegyensúlyozott. So tomorrow I'm going to tell you about the nature of the spirit. Holnap el fogom önöknek mondani, hogy milyen a lélek természete. This power which is residing in your sacral womb is called as Kundalini. Ez az erő, amely abban a bizonyos említett csontban helyezkedik el, ez a Kundalini. This connects you to this all-pervading power. Ez köt össze bennünket a léleken keresztül a mindenen áthatoló erővel. This power is your mother, illusion. Ez az erő az anyánk. It's residing in the bone sacrum. That means the Greeks knew that it's a sacred bone. Ez egy úgynevezett titkos csont a valódi kívül. This individual mother knows everything about it. Ez a szokatlan anya tud rólunk mindent. And she is the one who is going to judge. És ez dönti el, ez fog önök fölött dönteni, ez dönt az ember fölött. So you do not have to judge yourself. Nem kell önmaguk ítélkezni önmaguk fölött.
Moreover, this mother, when she's awakened, she doesn't give any problems. Továbbá ez az az anya, amely soha nem jelent semmilyen problémát. As when you were born, your mother took up all the labor pains upon herself. Miután megszülettünk, ez az anya minden, ami benne rejlett, átadott nekünk. She does not give you any problems. Nem támaszt semmi jellegű problémát. Now Sahaja is working in 40 nations. A Sahaja jogát 40 országban ismerik el, és hisznek benne. And the beauty of Sahaja Yoga is that A Sahaja jogában az a szépség, you get a new dimension of awareness. hogy a tudat új dimenzióira ébredhet az ember. You become, it's not just a certificate, but you really become collectively conscious. Nem azáltal, hogy bizonyítékot kap erre az ember, vagy bizonyítványt kap, hanem tudatilag lesz. That means you can feel on your fingertips Ezt az érzést az új végződésekben the lehet érezni. center of others and your own centers. Mások ide központjaiban és a sajátokéban. By that you know that we are part and parcel of the whole. Ezáltal tudjuk azt, hogy részesei vagyunk az egésznek. Like the microcosm becomes the macrocosm. Ugyanúgy, mint ahogy a mikrokozmosz volt. It's a becoming of it. It is not just a kind of a false or a delicious idea. Ez nem egy hamis vagy egy kitalált ideal. So in these 40 nations, people of different races, different religion, and different countries, nationalities are residing, but they have absolute friendship and love for each other. 40 országban tekintet nélkül az emberek színére, fajára, vallására különféle emberek hisznek ebben, és ezáltal egymás barátai lesznek. Because there is no second opinion. Mert nincs más vélemény ezzel fölépő. Because they know the absolute truth, so there cannot be second truth. Tudják, hogy ismerik az abszolút igazságot, nincs szükségük másodlagos igazságra. The first state that you reach is what we call as thoughtless awareness. Az első állagot, amelyet elérhetünk, az úgynevezett teljesen gondolat nélküli tudatosság. Like when we are on human level, the thoughts arise and fall again, they arise and fall. Ha azt nézzük, hogy emberi lények vagyunk, a gondolataink hullámzanak, jönnek és mennek, fölemelkednek és visszaesnek. These thoughts come to us from the future and the past. Ezek a gondolatok a múltból érkeznek hozzánk el és a jövőből. The future doesn't exist and past is finished. A jövő már nem létezik, a múlt pedig már lezárult. What is reality is the present. Ami a valóság, az a jelen. But when the Kundalini rises, these thoughts become linear. Akkor, amikor a Kundalini fölemelkedik, akkor ezek a gondolatok lineárisakká válnak. And we become thoughtlessly aware. És teljesen gondolat nélküli tudatállapotba kerülünk. Like we are standing in the water, we are afraid of the waves. Mint ahogy amikor vízből állunk, akkor félünk attól, hogy elsodor. So we are afraid of our problems. Tehát mindig valamiféle problémáktól tartunk. But supposing you get onto the boat, De tegyük fel, hogyha valaki hajóra száll, then you see all these waves. akkor láthatjuk ezeket a hullámokat, és örülünk nekik. And if you know how to swim, És you can jump inside. tudnunk kell, hogyan ússzunk, hogyha beleugrunk. Inside those troubled waters, and you can save people. Elfelejthetjük a gondokat,
és embereket menthetünk meg ezáltal. So, problems that look so big, problems that look so difficult, you solve them because you develop a witness it. A problémák, amelyek nagyok, amelyek megoldhatatlanok tűnnek számunkra, megoldhatók azáltal, hogy ebbe az állapotba kerülünk. This witness state comes to us from the source we have within ourselves. Ez egy olyan forrásból jön hozzánk, amely bennünk van, ez pedig a béke. So you become a very peaceful person. Így által, vagy ezáltal válunk igen békességes emberré, személyiségé. Absolutely relaxed. Teljesen kipihentél. And in that relaxed state, you find that this all-pervading power is the one that is doing everything for you. És ebben az állapotban érezzük azt, hogy a mindenen áthatoló erő az, amely bennünket segít. I ask people to write about their miracles and they have written 5 compiles like this, and I don't know how to compile them. Nagyon sokan írtak ezekről a dolgokról emberek több oszlopnyi könyvet. This may sound very fantastic, Ez számomra fantasztikusnak tűnik. but supposing you take the television in a very remote corner of a very remote country. Tegyük fel, hogy egy eldugott kis ország eldugott sarkában elhelyezzük egy televíziót. And tell them that you can see the pictures from all over the world. És mondjuk azt, hogy a képeket az egész világból láthatjuk. It may sound very fantastic to them. Ez mindenkinek fantasztikusnak tűnik. But once you put them to the maze, they know what it is. De akkor, ha csak mondjuk, de ha összekapcsoljuk a konnektorral, akkor mindenki látja, hogy valójában mi van benne. In the same way, when we are put to the maze, we know our glory, we know the meaning of it. Így, amikor saját magunk is hozzákapcsolódunk ehhez a rendszerhez, akkor érjük meg, és érjük meg, hogy mi az életünk értelme. And we realize the purpose. És megértjük az élet célját, a lét értelmét. Not only that, but we realize that we are now in the space of complete peace and joy. Nem csak ezt, hanem azt is, hogy megérezzük a teljes békesség és az öröm érzését. Today, being the first day, I think I would allow you to ask me some questions. Azt hiszem, hogy ma az első találkozás alkalmából megengedhető, hogy önök közül, aki akar, óhajt kérdést tegyen föl nekem. I have come here to give you what you have. Én azért jöttem, hogy odaadjam önöknek, ami az önöké, Not to take anything from. és nem azért, hogy bármit is elvegyek. So I have to make a very humble request that whatever questions you ask should be relevant with the subject. Van szerény kérésem bárkinek, a témához fűződő kérdése van, kérem, hogy tegye föl. Afterwards, we'll have a session of self-realization. Utána pedig egy összejövetel kezdődik el, az önvizsgálat Which összejövetel, will take 10 minutes only. ami csak 10 percet vesz igénybe. I'm told that you have been already told at the advantages of self-realization. Elmondtam mindennek az előnyét a korábbiakban, That you get a well-being of your physical, mental and emotional self. hogyan lehet az ember önmaga, hogyan érheti el azt a legjobb állapotot, amikor fizikailag és lelkileg, szellemileg a legjobb állapotba kerülök. Of course, Sahaja has cured many diseases. Természetesen a Sahaja jogának sok más oka is van. In Delhi University, we have 3 doctors who got their MD with Sahaja curing process. Különféle magasan képzett személyek, orvosok írtak erről tanulmányokat.
So this automatically happens when you Kundalini rises and goes to the continent only. Ez egy olyan dolog, amely során a Kundalini automatikusan emelkedik és eljuthatunk a teljes békeállapotához. And once you are established in Sarva, you yourself you are empowered. Akkor, ha valaki megtanulja a szabadságjogot, akkor you can give realization others, you can cure others. akkor önmagát meg tudja tisztítani és meg tud másokat tisztítani. And a very righteous and an innocent personality evolves. És fölfedi az emberben az ártatlan személyiséget. So can I have some questions for you? Van talán valakinek kérdése? Csak ülve lehet csinálni. Why do you want to ask such a question? You see, you better ask questions relevant to the subject. I don't want to talk about me at all, I must tell you. Azt hiszem, hogy nem vonatkozik a kérdés teljesen a témához. Because Christ, when he said, I am the Son of God, that Amikor was a Jézus azt fact. mondta, hogy én vagyok az Isten fia, People crucified. keresztre feszítették az emberek. And I don't want to get crucified. Nem akarok keresztre feszítetni magam. So please ask questions about the subject but not about me. I don't Kérem, hogy ne velem kapcsolatban tegyenek föl kérdést, hanem magával, a témával kapcsolatban. When you will get your realization, then you will know what you better. Természetesen akkor, hogyha az ember ezt pontosan megérti, akkor ha közelebb kerül hozzá, sokkal jobban megérti. Of course, with one occasion, you can Természetesen egy alkalom is elégséges ehhez. Yes, it can be awakened. Kundalini can be awakened, Akkor, amikor a Kundalini felébred, and you can get your self-realization. és akkor, amikor fölszáll, But sometimes ezt érezhetjük. Időnként we find people who just at the first shot, úgy érzik emberek, hogy az első pillanatra, az első alkalomra csupán become great surgeons. lehetnek már a Sahaja Yoga hívői, But not all. de nem mindenki. They have to use their fingers Használniuk kell az ujjaikat, and their vibrations és érezniük a vibrációt. to understand it fully. Ahhoz, hogy ezt alaposan megértessék. So, if you also understand that there are problems in your chakras, És hogyha azt is fölfogjuk, megértjük, hogy a csakrákban problémáink vannak, though the Kundalini pierces through, az igaz, hogy megjelenik a Kundalini, and you get a light in which you can see the problems clearly. megvilágosodik az ember előtt egy olyasmi által, hogy látja a problémáit, But still you have to grow. de föl kell nőni tovább, Hardly takes any time though. és ez időbe kerülhet, bármely időben. But today's Sahaja Yoga is a collective habit. De ma a Sahaja Yoga az egy kollektív boldogság. So we are having a follow-up program after tomorrow. And also there will be a center built. Lesz itt egy központ, holnap utántól kezdve is, So that you become masters. így tehát mesterei lehetnek. It's like if you are driving a car,
you have got an accelerator and a brake, which both you have to try to balance it. Olyan, mint amikor valamivel csónakkal nevezünk, ki kell egyensúlyoznunk. And then, once you know that, you become a driver. És ha megtanultuk, akkor tudjuk vezetni ezt, irányítani. And you work it out automatically. Ezt nem lehet automatikusan megtanulni. But then the master of the car is sitting behind. De ha az autó oktató mögöttük ül, Then you have to become the master. őtőle veszünk át a mesterséget, így leszünk a mesterei. So you control Tehát így ellenőrzik, the driver and the accelerator and the brake. ellenőrizhetjük a tudás által így a féket, a sebességváltót, Everybody can become a master. mindenki mester lehet, és az kell, hogy legyen. Zenei anyagot lehet valahol kapni? Vagy hozzájutni? Zenei anyagot? Yes, you can have the tapes. Meg lehet vásárolni az ötletet. Jó, igen. Igen? Tehát a Szahaja Jóga hasonlít a más tanokhoz, az a kérdés. Mi a többihez viszonyítva a lényeges különbség? Yes. Sahaja Yoga is the culmination of all the yogas. A Szahaja Jóga a kulminációja minden más egyéb jogának. Now the first is the Hatha Yoga, was written by Patanjali thousands of years back. Több ezer évvel ezelőtt írták meg az első jogát. He talked of Hatha, means left and right, both the sides. A jobb és a bal kéz, illetve mind a kettőről írt ez a szerző régen. And in that the exercises is out of the 8 aspects is just a wee bit. És leírta a 8 aspektusát, amely része a ilyennek. So for cleansing, one had to take lives after lives. Tehát ahhoz, hogy megtisztuljunk, az életet az élet után kell vennünk. Later on, when other yogas came up, Későbbiekben aztán más jogik jöttek fel, tűntek fel, which also aimed at cleansing the chakras. akik szintén arra koncentráltak, hogy leírják, hogyan kell a csakrákat megtisztítani. But in modern times, De a modern időkben the yoga that is mostly taught is very money oriented. az a joga, amelyet manapság tanulnak, az többféle orientációjú. For example, we do sometimes tell people to take particular exercise for problem in any center. Alkalmaként mi is tanácsoljuk a jogázóknak, hogy különféle gyakorlatokat végezzenek, ha valamelyik központban problémát éreznek. But today's so-called physical yoga is like taking all the exercises like the medicine, all the medicines from this medical thing. Tehát a gyakorlati jóga az tulajdonképpen pontosan olyan, mintha bármely gyógyszerüzletből gyógyszert vásárolunk és It is bevesszük. very indiscriminate, Nagyon, unscientific, nagyon indiszkriminatív és tudományos. and makes a person extremely dry. Kiszállítja az embert és agresszívá teszi. Then another yoga is so-called is Raja Yoga. Van az úgynevezett Raja Yoga, egy másik. At
Actual Raja Yoga is a spontaneous happening within ourselves. Ez tulajdonképpen a spontán események, amelyek bennünk zajlanak meg. The Kundalini rises A kundalini felemelkedik, and stops. és megáll. So the chakras have to go into augmentation, have to go into constriction. Úgy, oly módon, hogy a csakrák tulajdonképpen bezárulnak. For the Kundalini should not fall down. Because the Kundalini should not fall down. A kundalini nem eshet vissza. That's called as Bandha. That is called as Bandha. Ezt bandhnak hívják. And when it reaches this point, Amikor eléri ezt a pontot, the constriction takes place a little bit, the tongue is pulled inside. egy kicsit úgy érezzük, mintha valami befelé húznak. This is called as Khichari. Khichari. Khichari, úgy hívják ezt. But this is automatic. Ez automatikus. When the Kundalini rises, like the ignition of the car, the machinery starts working automatically, it automatically happens. Akkor, ha a kundalini elkezd emelkedni, az pontosan olyan, mint amikor egy autóra ráadjuk a gyújtást és elindul a motor. And you don't even feel it. És nem is érzi még az ember. But the way this Raja Yoga is that in California, I found some doctors. A rádiógáról Kaliforniában ezzel kapcsolatban találtam orvosokat, The thread of the tongue was cut to put the tongue back for Khichari. akik azt alkalmazták, hogy a nyelvet tulajdonképpen visszanyomták a torokba. And artificially if you move the wheels of the car, will it move? Hogyha mesterségesen leszereljük az autó kerekeit, akkor gurul. In the same way, mantra yoga, they give mantras. Ugyanígy a matri yoga. Without the connection with the divine. Kapcsolat. What's the use of saying mantras? Kapcsolat nélkül az istenséghez működhet valami. I must say these people who are going, there are so many who are waiting outside. And if they didn't want to stay, they should not have come in. Next time, please, don't come in. Azt kell mondanom, I'm sorry, so many are waiting outside. akik most elmennek, hogy legközelebb ne jöjjenek, mert sokan várnak kint, akiket bizonyára érdekel. At least the girl told them that this is not your És kérem, hogy ne jöjjenek legközelebb, és kérem, hogy helyükre engedjenek másokat. This is the thing. Those who are half-hearted should not come. Because there are so Azok, many akik who are félszívűek, outside. azok ne jöjjenek, maradjanak. And why so many people? It is the first time I see such a thing. De az a szép, hogy ilyen sok embert látok első látásra. But we should allow others who can attend. Akkor kérem, hogy engedjenek helyükre másokat. You see, there are so many who want to come in. Úgy tudom, sokan vannak, mint akik szeretnének bejönni. At least send them in. Legalább Sorry. másképp nem, nagyon sajnálom, hogy küldjék be akkor őket. Szeretnék egy kérdést feltenni. It will take about 10 minutes for the evaluation. A szertartás, hogy így mondjam, 10 percet fog igénybe venni. Mi a kérdés? Mi nyugatiak a legnagyobb személyes értékünknek az én tudatot, a vagyok élményt tartjuk. Kérdésem, hogy a jóga ezt a számunkra nagyon jelentős élményt, ezt kibontakoztatja, vagy valami személytelen világba elmozdulja, és ezáltal elveszíti a jelentőségét.
It's a fact that in the West there is too much of ego, I think. Az tény, egyetértek vele, hogy a nyugati emberek az egóval, önmagukkal kapcsolatban, hát igen. But Sarya completely neutralized your ego and your conscience. A tudatot és az önt, vagy önzést, vagy magunkat, ezt ketté kell választani. We have found out the solution. Megtaláltuk ennek a megoldást. Lehetne két kérdést szeretnék föltenni. Az egyik az, hogy a Sahaja jógának vannak ilyen életmódbeli előírásai, azok a vegetáriánus ilyen dolgokra. No, this was a God and some people feel food. Akkor egyes emberek meleget érezhetnek, egyesek pedig hűvösséget. Now, please put the left hand towards me like this. A bal tenyerüket, kezüket úgy tegyék, mint én. And bend your head. Hajtsák előre a fejüket. And now with the right hand, Jobb kezükkel please see kérem, hogy hasonlóképpen. if there's a cool breeze Ha érezhető egy hideg, hűvös fuvalat, coming out of your head. ami a fejből származik, akkor Bend your head, bend your head. hajtsák előre a fejüket. Now, with the right hand towards me, A jobb kézzel pedig please bend your head. hajtsák előre a fejüket, a bal kézzel pedig hasonlóképpen. And see with the left hand if there's a cool breeze coming out of your head. És próbálják érezni, hogy az a fuvalat érezhető a bal kézzel. Now, please put both your hands. Mindkét kezüket ilyen formában az ég felé tartsák föl, és kicsit hajódjanak hátrafelé, és a fejüket is fordítsák hátra, fölfele nézzenek. Háromszor tegyék fel a kérdést. Azok, akik érezték, a meleg vagy a hideg fúvallatot, amely a fej első részéből áramlott. Please raise both your hands. Kérem, mindkét kezüket emeljék föl. Both. Mindkét kezüket emeljék. All those who have kept both hands. Mindkét kezüket emeljék föl. Most of you have. Úgy látom, hogy többségben érezték. Tomorrow again you all should come. Look at your face. Holnap azt kéri, hogy legyenek szívesek a következőt meghallgatni. A Mont Szakasi Sápár Művelődési Központ 12. kerület Csörsz utcában 18. július 24-én, 25-én, 26-án, 27-én, 28-án 8 órakor díjtalan bevetés mellett folytatás. Holnap pedig